Sziasztok! Sziasztok! Én Bence vagyok, és ez itt egy Super jó második rész lenne, amiben is megpróbálok minél többet játszani, hogyha valami háttérzajt hallatok, azért is bocsánat, és akkor kezdjük is a videót. Na, most mondjuk legyünk, hoppá. Igen, nekem ilyen funkció módban van beállítva, hogy ilyen kétszer megnyomod, akkor látod. Na, most legyünk mondjuk ilyenek. Hoppá. Na, jöttük, újra be kell lépni. Jó, igen, tudom. Kommentben nem kell majd leírni, hogy ezek kik, meg hogy ismereket. Most meg akarom. Jó, ebből tarítson szét. Tartom. Na tehát, ott tudtunk, hogy beléptünk, és igen, kiírja, hogy Super jó, megmondom, hogy második rész, és ja, akkor play. Tudom, nem vagyok annyira jó benne, majd ezt látni is fogjátok, de én nem is szeretnék benne profi lenni, olyan ügyetlen, nem ilyen pontból. És ha tetszik a videó, akkor így videó közben lájkoljátok. És írjatok még, hogy milyen videót szeretnétek még. Minecraftos is lehet, csak akkor még le kell tölteni, és az meg nagyon sok idő. Tehát én letöltöm, de akkor meg írjátok, hogy valami, tehát hogy értitek, hogy legyen mondjuk titulkívás, vagy ilyesmi, vagy ilyesmilyet, amúgy írhatok olyanokat is, hogy melyik suliba jár, tehát ilyen kérdezfelelek videót is tervezek, de akkor majd ki kell írni Facebookra.
Na mindegy. Meg lehet, hogy mutatok nektek majd pár videóba. Aki nem ismeri a Musical.ly-t, az egy ilyen alkalmazás, ami ilyen, hát igazából olyan, mint egy kamera, egy sima rendes kamera, csak így mutogatni kell ilyen zenékre, meg táncolni. Tehát igazából ez olyasmi, mint hogyha lenne egy zenéd, és akkor táncolnál rá, meg mutogatnál, meg ilyenek. Amúgy, hogyha nem nagyon hallottok így rendesen, akkor az én vagyok, mert pont ott kell irányítani, ahol a mikrofon van, és ez a sajnos. Meg persze ott, ahol van a hangszóró, mert nekem Samsung Galaxy Tab 3 van, és most azon veszem a videókat. Ez a... Nem tudom, hogy látjád, de hogyha laggol, akkor bocsánat, kicsit sok minden van a tableten. Az a jebből egy nagy csomó cuccal, az jól halad az első helyen. Ja. Megpróbálom addig vinni, míg meg nem halunk. És így jön velem szembe egy kicsi, és így puff, nekem jönne, és így meghalnak. Ó, hát ez nem kicsi jött nekem, hanem nagy. Na, még nyomunk egy puzzle valamit. Hol van? Puzzle. Az a neve, hogy puzzle. Puzzle. Dummy. Hogyha nincs meg, akkor játszunk ezzel a mozaik. Bocsi, csak egy mob. És eljebb veszem, hogy engem is halljatok. Hol tartunk? Itt tartunk a 12-esen. Várjátok. Egy gyors átolvítás. Így várjátok, most meg így nem, arra, több.
úgy, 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 menj már le. Ja, arra, nem arra, arra, ja, igen. Úgy, jó helyre mentem az előbb, csak kicsit elfelejtettem. És akkor utolsót. Utolsó. Tehát itt búcsúzunk el. A következő részben találkozunk. Sziasztok!